Sok szeretettel köszöntöm dr. Szentkirály Endrét, az Egyesült Magyar Egyletek elnökét. Endrét azért hívtuk meg a stúdióba, mert múlt héten volt az Egyesült Magyar Egyleteknek évzáró évnyitó közgyűlése, és emellett még szeretnénk többet kérdezni a clevelandi magyarságról. Szervusz, Endre! Szeretettel üdvözlöm a Bocskor Rádió hallgatóságát és nézőit, és Áron, köszönöm szépen, hogy meghívtatok. Egy érdekes információhoz jutottam a múlt héten hozzá, illetve ezelőtt vasárnap itt voltak Áronnak a rokonai Dabasról, és eldöntötték, hogy miután hazamennek Clevelandből, egy előadást fognak otthon tartani a clevelandi magyarságról, és lehet, hogy még ez a beszélgetés lesz az egyik alapja is annak, hogy ők tudjanak többet beszélgetni, még lehet, hogy be is fognak ebből az interjúból vágni is információkat. Épp ezért szeretném, Endre, hogy egy nagyon röviden foglald össze a clevelandi magyarságot, miből áll, miért van szükség egy ernyőszervezetre, aminek vagy te a vezetője, és kik tartoznak úgy nagyjából alá? Persze, szeretettel. A clevelandi magyarság az egy nagyon változatos és régi közösség, szóval már a 19. században már létezett. 1902-ben, 120 évvel ezelőtt állítottunk, nem én, de az elődeink a Kossuthnak szobrot. Több hullámból, bevándorlókból áll, ugye voltak a szabadságharc utániak a kisebb számban, aztán a 19. század végén aki a monarchiából menekült, főleg gazdasági menekültek, akik felépítették Cleveland templomait. Utána jött a második világháború menekültjei a DP, a Displaced Person, ami főleg a felső réteg országvezetőségéből állt, értelmiségiek. Ők alapozták meg a Cleveland, vagyis toltak egy nagyot a kulturális életen, azaz a magyar iskolát, cserkészetet, ilyeneket alapítottak, a magyar társaságot. Utána ezt megerősítette az 56-os hullám, menekült hullám, akik főleg fiatalok voltak, és akkor a 70-es, 80-as években úgy szivárogtak a gazdasági menekültek, és akkor 1990 után jött egy újabb értelmiségi hullám, aki szintén hozzáadott a kulturális életnek. 8 magyar egyház, 15 magyar civil szervezet van, és az ernyőszervezetre igazából válaszolván a kérdésre nincs szükség abból a szempontból, hogy nem ott folyik a munka. Az igazi fontos munka az hétről hétre az egyházaknál, vasárnapi istentiszteletek misén, hétfő, vasárnap és péntek estéken a magyar iskolában az önkéntes szülők tanítanak este, a cserkészet, regős, aztán a múzeumnak a helyisége a belvárosban, a Magyar Társaság rendez konferenciát, a Development Panel pályázatokat ad, a Észak-Kelet-Ohiói Magyar Kultúrközpontnak van egy gyönyörű piknik helyisége. Szóval összejönnek a magyarok Clevelandben, és fenntartják a magyar hagyományokat, akárhonnan is jönnek, avagy akárhanyadik generáció, mert gyakran beolvad a bevándorló hullám, de itt Clevelandben a közösség miatt szerintem a második és harmadik generációban is lehet is és érdemes is megtartani a nyelvet és a kultúrát. Igaz, hogy aki unoka, az egy kicsit gyengébben beszél, mint aki tegnap előtt jött, de azért tudják a konyhanyelvet és élik a hagyományokat. Mondtad, hogy nincs szükség az Egyesült Magyar Egyletekre, de éppen azért találták ki ezelőtt 120 évvel, ha jól emlékszem, mert olyan feladatokban néha vágott a clevelandi magyar közösség, amihez nagyon össze kellett hangolni a szervezeteknek, ezeknek a szervezeteknek a működését. Ha erről mondasz egy pár szót, és hogy ma mi a tevékenysége az Egyesült Magyar Egyleteknek? Persze, több, ugye úgy kezdődött, hogy a Kossuth szoborra összehozni az adományokat, amik hozzá kell tennem, hogy 1902-ben áprilistól szeptemberig
összegyűjtötték a pénzt, ez még az internet és telefon előtt, nem telefon előtt, de a repülés előtt, összegyűjtötték a pénzt, és felállították a szobrot. Aztán később ez változott, és lett belőle igazából a nemzeti ünnepeket megtartjuk. Március 15-i megemlékezés, október 23-ai megemlékezés. Aztán ahogy történik az asszimiláció, és néhány szervezet megszünteti működését, akkor átvettük például az MHBK helyi csoporttól a Hősök napi megemlékezést, és szóval egy fogyó község vagyunk, közösség, de ugyanakkor gyarapodó. Szóval van olyan egyesület, ami megszűnt, de van olyan, ami újonnan jön, és hozzáadja az energiáját, a munkáját a közösséghez. Az elnökséged alatt történt meg először az, hogy úgymond az emének a tevékenysége bővült, amit említettél többek között a Hősök napi ünnepség, illetve most nem olyan rég indult el maga a Kossuth ünnepnek a megtartása, Kossuth napokat tartunk. Ez nem is volt előbb, ha jól tudom, ez egy új kezdeményezés. Ezt igazán neked köszönhetjük, hogy ezt felkaroltad, és az EME viszi. Reméljük, hogy az utánat követő elnökségek is ugyanígy látják ennek a fontosságát, és tovább is fogják ezt vinni. Igen, ezt igazából nem én viszem, ezt a Fazekas Robinak az ötlete volt, és ő a fő kezdeményező, ő és a Mihály Ernő. Így van. Most érjünk át a 2022-es esztendőre. Ez egy nagyon érdekes esztendő volt. Úgy valahogy már túl vagyunk a Covid-on, de még mindig itt van, úgy köztünk legalábbis a tudatunkba, és ez nagyon meghatározta a clevelandi magyarságot az elmúlt évben. Kérlek szépen, hogy akkor erről beszéljél. Most a kedves hallgatóknak be fogom kapcsolni a Endrének a slideshow-it, már nem is tudom, hogy kell ezt magyarul mondani. Diavetítés helyesebben. Diavetítését, és hogy könnyebb legyen megérteni ezt az összefoglalót. Endre, kérlek szépen, akkor vedd át és beszélj a múlt évről. Persze. A közgyűlésenkről a múlt év egy sikeres év volt. A jelszó az igazából az egész ernyőszervezetnek és mindannyiunk számára a megértés és az együttműködés. Mert ugye különbözőek vagyunk, különböző korosztályok, különböző vallási felekezetek, különböző bevándorlási hullámokból, különböző politikai nézetekből, de ami összeköt bennünket az az, hogy clevelandi magyarok vagyunk. Idén azt a hangsúlyt választottuk, hogy ugrás előtt körbenézni, azaz nézzük meg az Egyesült Magyar Egyletek naptárát, mielőtt tervezünk egy eseményt. Gyakran előfordult az múltban, hogy egy hétvégén több esemény volt, ami nem baj abból a szempontból, hogy más-más közönség jön össze, de igyekszünk egymással figyelemmel lenni. Kezdjük azzal, hogy március 15-i műsor. Ugye itt látszik egy plakát, ami nemzeti színekben. A műsorban volt egy ökumenikus kórus, egy ünnepi köszöntés, nyilván 2 Petőfi Sándor vers, 2 különböző magyar iskolának a szereplése, népdalcsokor, az ünnepi beszédet ifjú Vajtai István mondta, aki a Külföldi Magyar Cserkész Szövetségnek az alelnöke, himnusszal zártuk, a képernyőn látszik az ökumenikus kórus, ahhoz profi zenészeket, köszönjük Zsolt, hogy segítettél ezeknek a megjelentetésével. Aztán a közönség elég számos volt, a Szent Imre alagsorában, a dísztermében tartottuk, megtelt az egész terem, én úgy satszolnám, hogy 200 körül lehettünk, vagy többen. Több magyar iskola szerepelt, a cserkészek gyönyörűen énekeltek, a tiszteletbeli konzulunk, dr. Krasznai Csaba kapott egy díjat, és hát az ünnepi beszéd pedig nagyon jó volt. Aki nem volt ott, vagy elment korán, az elég sokat mulasztott. És a Szent Imre hölgyek pedig egy nagyon aranyos kis útravalót csomagoltak nekünk. Ez még ilyen majdnem covidos csomagok, hogy ne kelljen a közösbe belenyúlni, hanem mindegyik egyénileg be volt csomagolva. Aztán eljött a május. Május végén
az amerikaiak és a magyarok ugyanazon a hétvégén tartják a Hősök napját, és erre tartottunk egy megemlékezést a Sunset Memorial Gardens temetőbe, ahol nagyon sok magyar síkő van, és a magyar háborús emlékmű van. A washingtoni nagykövetségről jött Erdész Viktor százados, aki ünnepi beszédet mondott magyarul, és egy főtörzsőrmester jött az Ohio National Guardtól, aki angolul mondta a beszédet. Aztán, ha már itt volt az Erdész Viktor százados úr, akkor vittük az amerikai tengeralattjárót, megmutattuk neki, ami ott a Lake Erie partján ott üldögél, a második világháborús. Meg a Magyar Múzeumban elmentünk a belvárosban, nagyon tetszett neki. Aztán egy nagy esemény volt Krasznai Csaba tiszteletbeli konzul kinevezése és beiktatása. Eljött Takács Szabolcs nagykövet úr erre az eseményre, ezen is több mint 100-an ott voltunk, és ez egy nagyon szívhez szóló ünnepség volt, ugyanis néhai Böjtös László 33 évig töltötte be ezt a tisztséget, és ez most akkor Krasznai Csaba tölti be. Másnap pedig elmentünk, ha már itt volt a nagykövet úr, akkor elmentünk a Cleveland State Egyetemre, ahol a tanszékvezetővel, a dékánnal és az elnöknek a kabinetfőnökével beszélgettünk. Egy nagyon eredményes tárgyalás volt, ugyanis Cleveland State Egyetemen folyik a magyar oktatás a magyar kormány jóvoltából, ezt köszöntük meg, és egy sikeres együttműködés van dr. Fehér Krisztina által. Nagy ünnep volt szeptemberben a 120. évfordulója a Clevelandi Kossuth szobornak, amely talpazata alatt 64 magyar vármegyéből van egy-egy kiló föld. Angolul mondott ünnepi beszédet John Grabowski, aki a Case Egyetemnek a professzora és a helyi Clevelandi Történelmi Társulatnak a munkatársa, aki nagyobb kontextusba helyezte a clevelandi magyarságot a helyi szlovák, cseh, német, lengyel bevándorlókkal együtt. Aztán elhangzott Kossuth Lajos Clevelandben hangzott beszéde, amit 1852-ben mondott, László Markó mondta el angolul, mert Kossuth angolul beszélt, amikor Clevelandbe járt 1852-ben. Aztán az egyik 48-as veterán, aki még 1902-ben itt volt, Deininger Anton, ő volt az egyik a 6 magyar honvédnak, aki leleplezte a Kossuth szobrot 1902-ben. Hát az ő unokája is itt volt, Kevin, aki szintén mondott egy rövid beszédet a családi háttérről. A regős csoport táncolt, és a díszvendégünk pedig Hollós Máté volt, aki a szobrásznak a dédunokája, és ő is elmesélte nekünk, hogy a családban hogy szerepelt ez a clevelandi Kossuth szobor, nagyon örült, hogy eljöhetett közénk. Készült is egy csoportkép augusztusi melegben, vagy szeptemberi forró nyár végén. Aztán volt egy bankett, ami szintén nagyon ünnepélyes volt. Következő esemény volt 2 héttel később, szeptember 27-én jött Novák Katalin Magyarország köztársasági elnöke. Ez is egy nagy szám, mert igazából, ha visszagondolunk 1991-re, meg 2011-be, igazából csak 10-20 évente jön Clevelandbe egy magyar államfő. Úgyhogy nagyon örültünk, hogy itt volt az elnökasszony. Külön akar találkozni a cserkészekkel, a cserkész regős csoport gyönyörű táncot adott elő neki, csak úgy a hangulatot annyira felpörgették az eseményen. Nagyon szép beszédet mondott, itt is tele volt a Szent Imre díszterme, körbe rajongták az elnökasszonyt, volt alkalom találkozni vele, és nagy csoportkép készült. Aztán mozgalmas, ezek mind csak a nagyobb események, rengeteg kisebb esemény is van Clevelandben, én csak az Egyesült Magyar Egyletek által szervezett vagy szponzorált eseményekről beszélek. Van egy Dokumentum Filmfesztivál Chagrin Fallsban, ez egy külváros, ami kb. Fél órára van Clevelandtől. Minden évben, ez most már a 10. év, hogy minden év október elején egy magyar filmet, dokumentumfilmet
vetítenek. Most épp Nincs parancs valóságfilm a Vasfüggöny végnapjairól, nagyon jó volt. Aztán eljött október 23, ahol szintén tartottunk megemlékezést, kint is, bent is, azaz az emlékműnél és az egyik egyháznál. Kint mondott beszédet angolul dr. Szemerkényi Réka, volt washingtoni nagykövet. Ott is készült egy csoportkép, megkoszorúztuk az 56-os emlékművet. Aztán volt egy program, amelyben nyilván énekszó, versek, magyar iskolák, cserkész csapat, kórus mind szerepeltek. A Kolumbuszból jöttek fel teológusok, kórus, aranyosan szerepeltek a gyerekek, a magyar iskolai gyerekek, a cserkészek is énekeltek újból, Szemerkényi Réka mondta az ünnepi beszédet, és ott megszámoltam, ott körülbelül 200-an voltunk nagy vonalokban. És ez rég kellett volna, de végre beiktattuk, hogy csináltunk egy fényképet az 56-os olyanokról, akik 1956-ban magyar földön tartózkodtak. Úgyhogy sajnos egyre fogy a létszámuk, de jókedve itt voltak, és örülünk, hogy személyesen is tudtak mesélni róla. Aztán több templomnak volt évfordulója, az első magyar református templomnak a 103. +1, az +1 az azért, mert elmaradt a Covid miatt. A Loréni templomnak a 120. évfordulója volt, és hát persze mindig szeretem hangsúlyozni, hogy nézzük meg a naptárt a hungariancleveland.org honlapon, mielőtt tervezünk egy eseményt. Aztán az egyetemen is szépen folyik a munka, van online magyar nyelvoktatás is, a belvárosunkban élő magyar oktatás is, több, most már 6 magyar óra van, ha jól számolom, itt nem jól számolom, mert nem vagyok matematikus, én irodalmár vagyok sajnos, de több magyar óra van, a tanszéknak van egy aranyos könyvtára, úgyhogy szépen alakul az a program is, több konferenciát rendeztek, egy magyar fesztivált is az egyetem számára, úgyhogy zenével, meg regős csoport közreműködésével, meg előadásokkal. Aztán a konkurencia rádió óra is, őrségváltás volt a Hungarian Radio Hour, amit a Cleveland State Egyetem tart, úgyhogy a Mahovlics Walt és a Pap Taylor Erzsébet rendezik szombatonként, úgyhogy aki nem elég a Bocskaj Rádió, az máskor is hallgathat magyar zenét. A Balaton vendéglőről hallottunk egy kis hírt, ugye új helyiséget fognak nyitni, most már majdnem készen vannak, nem sokára, szerintem még csak az egészségügyi ellenőrzésre várnak, de ez Bainbridge-be van, nincs messzebb majdnem mindenki számára, mint a Shaker Square-i helyiség, mert gyors úton megy az ember ott, úgyhogy a nyugati oldalról fél óra alatt az ember ott van, keleti oldalról még közelebb. Az új címe 8564 East Washington Street, Bainbridge-ben. Aztán hallottunk a közgyűlésen a KCP ösztöndíjasokról, akik, ugye köszönjük Áron, hogy itt vagy, a magyar kormány jóvoltából 4-et kaptunk Clevelandben, Pásztor Orsi a cserkészeknek segít, Áron itt van a Bocskaj Rádióban, a Máté Zsolt az első magyar református egyháznál, és Bíró Gergő pedig az Egyesült Magyar Egyleteknél, de az igazság az, hogy mind a 4 nagyon jól együttműködnek, egymást segítik, és mindegyik szervezetnél besegítenek, megjelennek, nagyon értékeljük a jelenlétüket. Úgyhogy az Egyesült Magyar Egyletek vezetősége nevében én köszönöm ezt a lehetőséget, és köszönöm mind a magyar szervezeteknek a sok munkájukat, amiket 2022-ben kifejtettek. Sikeres év volt, összejöttünk, ettünk, ittunk, társalogtunk, hagyományt őriztünk, és ébren tartottuk a magyar kultúrát Clevelandben. Megértéssel és együttműködéssel, mert az, ami összetart bennünket. Köszönöm szépen a rövid összefoglalót, Endre. Még egy pár kérdésem lenne, mivel ha jól tudom, az Egyesült Magyar Egyletek alapszabályzata szerint még csak 1 évet lehetsz elnök.
Milyen célkitűzésed van, mit szeretnél elérni, megvalósítani ebbe az utolsó egy esztendőben még? Mi az álmod? Hogy szeretnél letenni a lantot? Persze, én arra vagyok legbüszkébb, hogy a szervezeti vezetők és a lelkipásztorok, hogy azt tartom a munkámnak, és azt tartom az eredménynek, hogy az együttműködés serkentsük. Úgyhogy minél békességesebben, körültekintőbben beszélgessenek, kommunikáljanak. Ez a fő célom, és mégpedig ugyanaz, hogy továbbra is nézzék egymás naptárait, nézzék a közös naptárt, ne tervezzünk egymásra más programot, és ez úgy lassan az évek folyamán sikerül elérni, ez mindig egy folyamat. Az a fő célom, hogy a szervezetek és egyházak közti együttműködést serkentsem. Uh-huh. Hát idáig azt mondom, elég jó sikerült az elmúlt évek alatt, remélem ebben az évzáró utolsó évedben úgymond, amíg elnök lehetsz, ezt ugyanúgy meg fog történni, és addig lehet meg is szokja a közösség, hogy így is legyen. Remélem, hogy ez így lesz. Kérlek szépen, beszélj egy kicsit most erről az egy évről, erről a 4 ünnepségről, amit számítotok megszervezni. Mikor lesz, főleg most a március 15 az nagyon közel van, arról, ha egy pár szót mondanám meg, amit tudsz előre egész a többiekről. Persze, a március 15-i megemlékezés kétféleképpen lesz. 15-én este 5-kor a belvárosi Clevelandi főkönyvtárnak a második emeletén, a régi épületének a második emeletén, ott ül Petőfi Sándor szobra, vagyis Mell szobra. Őt meg fogjuk koszorúzni délután 5-kor, március 15-én. Arra mindenkit szeretettel várunk. Egy gyönyörű márvány Mell szobor. Amúgy egyébként a Clevelandi belvárosi főkönyvtárnak kb. 12 000 vagy 14 000 magyar könyv ül a polcán, és minden évben legalább 20-30-at újat vásárolnak. Nagyon komoly gyűjteményük van. Aztán azt elkövetkezendő vasárnapon, március 19-én pedig délután 2-kor lesz az első magyar református templom Bethlen termében a megemlékezésünk, amelyre a díszvendégünk dr. Szilágyi Péter lesz, aki a Nemzetpolitikai Államtitkárságon helyettes államtitkár, igen. Úgyhogy nagyon örülünk, hogy ő is közénk el tud jönni. Hősök napi megemlékezés a temetőben a Memorial Day vasárnapján, ez május utolsó vasárnapja, az is délután, ha jól emlékszem, 2 körül. Lesz egy rövid műsor az Ohio National Guard és a Washingtoni Nagykövetség közreműködésével. Az egy katonai esemény, mindenki szeretettel várunk, de főleg a hősökről emlékezünk meg, az nem egy politikai megemlékezés, ott csak katonák szólnak, vagy katonatisztek, és aztán augusztus 20-án, ugye ez nem a mi szervezésünkben, ez a Szent Imre rendezi a augusztus 20-ai pikniket, és szeptemberben valamikor még nem vagyunk biztos a pontos dátumban a Kossuth napra, de mindenféleképpen október 22-én lesz a 1956-os megemlékezés, amelyre már megvan az ünnepi szónok, egy clevelandi lány, aki fiatal korában elkerült, a torontói tévének dolgozott sokáig, édesapja alapította a Clevelandi Magyar Iskolát 1958-ban, történész, és a kanadai-amerikai magyarság, a Kék Újságnak a kiadója és főszerkesztője, dr. Pap Zsuzsa lesz az ünnepi szónokunk. Nagyszerű. Hát örülök, hogy elvállalta, és el fog jönni ide-vissza közénk, hogy a kapcsolatot újra a fiatalabbakkal is felvegyem. Még valami más szeretnél megosztani a clevelandi magyarsággal? Valami van a szíveden, amit úgy meg szeretnél osztani velünk? Persze, csak annyit, hogy továbbra is beszéljenek otthon magyarul, járassák a magyar templomba, magyar iskolákba, cserkészetre, őrizzék hagyományokat, ápolják hagyományaikat, és működjenek másokkal együtt. Ami abból áll valamikor, hogy az embernek a saját érdekeit egy kicsit le kell nyelni, hogy a másikkal együttműködjön, de csak így tud egy közösség komoly eredményeket elérni, hogyha
egymással kézenfogva, együttműködve végezzük a munkát. Ehhez kívánok további sok sikert. Ez egy nagyon szép végszó, Endre. Nagyon szépen köszönjük a munkádat a Clevelandi Magyarság nevében is, de úgy, mint a Bocskai Rádiónak a vezetőjeként én annak is hálás vagyok, hogy a rádióval nagyon jól össze tudott dolgozni az ME vezetősége, így máskülönben annyira szívmelegítő volt, mikor ezeket a slideshow-kat, ezeket a diavetítéseket mutattad, hogy legtöbb a mi weboldalunkról származik. Hogy, köszönöm utólagosan is az engedélyt. Hát azt meg van engedve, ilyesmire nyugodtan lehet használni, hogy úgy érzem, hogy mi is teljesítettük, amit kell teljesítsünk, a sajtó oldalát, ez sikerült véghez vinni, és az a sok ünnepély, amiről beszéltél, a legtöbb teljes egészében megtalálható a Bocskor Rádió oldalán. Endre, kívánok sok sikert ebben az évben is, és reméljük, hogy tényleg a jövő év ilyenkor, mikor jössz, hogy tényleg a mérleget megnézzük, hogy mi volt az elnökséged alatt, akkor tényleg egy nagyon sikeres év legyen ez a 23-as is, és ahogy a többiek is voltak.